azért is nem tudják értékelni, mert nincs rá szükség. Ugye most olyan olcsó megkapják az emberek a ruhát, nem mint régen, amikor meg kellett szőni azt a pendelyt, hogy legyen mibe járni, vagy azt a ráncos gatyát. Most fillérekkel kapnak a fiatalok ruhát, úgyhogy sokan szövetnek úgy egy asztalterítőt, egy díszpárnát, vagy ilyesmiket. Most éppen várok egy templomból, valaki ígérte, hogy jön megnézni, mert szeretnének szövetni, hát ha Jóisten éltet lesz egészségem, akkor lehet, hogy felvállalom. Úgy igazán azt nem mondhatom, hogy megéri, mert a napszámom se nem jön ki. De ha arra gondolok, hogy egy templomba szövöm, akkor az már úgy érzem, hogy többszörös áldás meg. Úgy szeretem készíteni, örülök, ha szőhetek, úgyhogy ebből megélni nem tudok, de mikor szabadidőm van, akkor szívesen készítek, úgyhogy vállalok is. Én nagyon hálás vagyok a Jóistennek, hogy ezt nekem megadtam, mert ezt tőle kaptam ingyen kegyelemben, nem az én érdemem, se nem az én ügyességem, mert ezt azt se tudom igazán, hogy tanultam meg. Csak úgy láttam kislány koromban, aztán úgy, hogy elkezdtem szőni, egyre több mindenre rájöttem, hogy lehet például egyedül végezni. Mikor legelőbb megmutattam idős néniknek, akik ketten szőttek, hogy ezt hogy készítem egyedül, elcsodálkoztak rajta. A férjemmel készítettem ilyen keskenyebb decákat, és kipróbáltam, hogy egymás után berakok, ahány oda belefér. És akkor csak 4-5 sor minta után kellett kiszállnom, nem minden sor után. Na, úgyhogy menet közben, hogy az ember készíti, sok mindenre rájön, és én nagy örömmel mutatom bárkinek, nálam nincs szakmai titok. Én örülök, ha elmutathatom, hogy hát figyelj, ez annyival könnyebb. Nem egy nehéz munka ez. Szerintem a lényeg az, hogy ezt nagyon szeretni kell. Ez bármilyen gondom, bajom, betegségem, ha ide beleülhetek, és én ezt szőhetem, bekapcsolok egy szép énekes kazettát, minden gondom, bánatomat, bajomat elfelejtem, ha szőhetek. Ez annyira kell, ezt csak szeretni lehet. Nagyon figyelmesen kell végezni, mert ebben nem lehet. Itt, ha tévedünk, nem egy keresztszem tévedés van, hanem egész sor. Egész sor, ami nem jó. Mert ha csak egy keresztszemet tévesztünk, akkor vesszük a tűt a cérnára, és itt ki lehet ölteni. Sokszor elég jól sikerül hasonlóan megszőni ugyanazt a mintát, amit régen vartak. És akkor egy idős néninek volt egy régi öröközőkendője, amin gyönyörű csillagos minta volt leszőve, valami 100 akárhány éves. És azt a mintát szőttük meg a templomban. Nekem van, amit 20 éve használok, mindig fotelen, örökké, de ugyanolyan, mint amilyen volt. Ezek nagyon strapabírók. Templomokban főleg elég sötét van, ha a nap nem égeti, akkor több évtizeden keresztül ugyanolyannak marad. Hát igen, nekem is van 2 nagy lányom, én is készítek nekik, úgy igazán minden mintából. Talán minden fajtából tettem el nekik. Nekik nagyon tetszik, szeretik is, örülnek is, amikor készítem, aztán, hogy majd fogják használni, vagy nem, azt én nem tudom. Régebben használták, mert anélkül nem mehetett félre ez lány, hogy ne lett hát igen, a stafférunk az meg kellett legyen, most a mai világban ez már szerintem elmarad. Most kinek mi van, azt visz a házasságba. De én azért őrzöm a nagymamáim szőtteseit, az édesanyámét úgy, hogy mind szépen kétfele van osztva nekik. Legnagyobb fizetés, amikor az embereknek örömöt szerzek vele. Úgy örülnek, amikor. Én csak ezt tudom adni, én más nem tudok adni ajándékba, bárki jön hozzám. Ezt mindig szívesen adom, örömmel készítem. Megélni nem lehet belőle, az biztos, de még élek, erőm lesz, addig én gondolom, hogy szőni fogok, mert ez számomra egy nagyon fontos dolog. Ezt nagyon szívesen készítem. Számomra ez a legcsodálatosabb munka, ami létezik. Nem is nehéz nekem, mert nagyon nagy örömmel készítem. És azt kívánnám mindenkinek, hogy legalább ilyen örömmel végezze rábízott feladatot, mint hogy én szövök. Mert minden embernek a Jóisten adott talentumot, és én kívánnám azt, hogy legalább olyan örömmel végezze mindenki a feladatát, mint hogy én szőttem életemben mindig. Mert az már 2. jutalom.